Nincsen több.
jó esély a haladékra. Csörög a fejker, de sohasem jár. Ezen a szinten én meg maradok már. Beoson a szél a galérba, nincsen több jó esély a haladékra. Csörög a fejker, de sohasem jár. Ezen a szinten én meg maradok már. Látod, mama, ezek a mai fiatalok úgy fújják ezeket a videóklippeket, mint amikor mi esténként fújtam a pipámat, amikor te olyan szépen meséltél, mama. Bizony, na, papa, azt az égigérő passzújról szóló mesét emlékszel? Emlékszem. Ami olyan 1996 tájékán kezdődött. Hát még egyszer el kéne nekik mesélni. Jó. De ezek még olyan fiatalok. Mondjuk el, papa. Iskola menedzserkedés, telefon, központ,
Így aztán elküldték az igazgató helyettes szerencsét próbálni. Tudom az életemet, hol rontottam én el. Helyettesként teszek, veszek, naphosszat keményen. Csak tudnám, hogy gondjainkra ki az, aki válaszolna. Hát találkozik egy városi előjáróval. Atyisten, anyafi, hát miért lógatod úgy az orrod? Hogy ne lógatnám, jön a karácsony. Pénzünk meg nincs, se 13. havi, se 14. havi. Hát még a 15. Legalább egy kis ruhára, cipőre. Itt van, megvan. Adok neked egy babot. Csoda babel. Ha elültetitek, hónapra a végig. Köszönöm. Elültetek. Már mi nálunk a bám, az jött a szokásba. Ültetjük a babot, a csodára várva. Felfut-e vajon az égre tetejére? Van-e ott valami, jön-e valami rajta a mennyekre? Felfut-e vajon az égre tetejére? Van-e ott valami, jut-e valaki rajta a mennyekbe? Elültették a babot, hát lássatok csodát, alig hittek a szemüknek. Egy hatalmas bab nyújtózott fel az égig, és annyi kermet tartott, hogy most meg nem hoztak mindent. De igaz, nem is nagyon tehették, mert a csodababnak nagyon hamar híre ment. Az előjáróság azonnal módosította rendeletét. A felhasználáshoz engedélyt kellett kérni. Felkapaszkodott a helyettes a babszáron. Hát mit pillantott meg? Nami! Városháza! Lekopogtatott illendően. És előterjesztette mondani valóját. Polgármester, csak az a kérésem, munkaköpenyt csináltasson nékem. Munkaköpeny, sejhaj, színes fodrot rája, ez illik a Péti tanára. Meg is kapta az engedélyt, hogy némi ruhát, cipőt vásárolhassanak a dolgozók.
13. Végül van én, atyám, 13 000 az új rokolyám. Vagyám szára lövi le, a sok szúrnám meg minden. Rohannak ide-oda, számláért futkosnak. Elmentünk a piacra, elmentünk a piacra, racra, piacra, racra, piacra. Vettünk ezt azt rohanva, vettünk ezt azt rohanva, futva számlára. A pénz hamar elfogyott, elküldték hát a helyettest, hogy kapaszkodjon még följebb a bakszáron, hát ha talál valami jobb lehetőséget. Hát amit kapaszkodik, kapaszkodik, egyre jobban kapaszkodik, feljebb kapaszkodik. Egy hatalmas télre ír, amelynek közepén egy csodálatos palota áll. Oda vannak a kis felé, illendően bekopó, ahogy azt az iskolában tanulta. Mivel azonban választ nem kapott, belép az ajtón. Egy hatalmas teremben találja magát, ahol rengeteg ember ül. Mit ül? Egy csomóan kiabáltak, felugráltak. Egy másik pedig kalapáccsal egy hatalmas, nagy, óriási asztalt ütögetett. Megszólította az egyiket. Mondja csak, kis gazdám, miért ordítoznak annyira? Hát tudod, édes fiam, éppen arról tanácskozunk, hogy... Két út van előttem, melyiket válasszam? Az egyszeri juttatás ugyan miképp adjam. Adhatok 8 000-et, utána meg 10-et, de a sok járulékra valaki rá fizet. Na jó, ha jó van, mama, gyere, hűvelődjünk egy kicsit, kapcsold be a tévét! Mind a sudár, Ági! Hogy áll a szája, mama, Nina? Mostanában több ezer mezőgazdasági terület adott az adó és kivételhet növekedésre ellen. Biztos járt iskolában. Nagy erejű robbanó szerkezetet hatástalanított a rendőrség Budapesten. Így mondj, mama! Nem értem, papa! Moszkvában bejelentették Jelcin elnök hajlandó orvosi vizsgálati eredményeit a parlament elé tárni. Na valami friss nem lesz? Idehaza éppen megszavazta a parlament, hogy a pedagógusok bruttó 10 000 forint egyszeri bérkiegészítést kapnak, még talán karácsony előtt. Na már meg! December van. Vagy tocsik, vagy közalkalmazott. Ajjaj! Nincs valami jó az újságban. Nézzük inkább azt. Megjelent a legfrissebb újság. Óriási szenzáció. Olvassák a meglepetést. Megjelent a Csók és Könyv újabb száma. Itt az Árvány és Szerelem. Vegyék a kutyavilágot. Vissza a kutyavilág. Ez az. Kutyavilág van, mama. Két út
van előttem. Mindegyik a rosszabb. Nincs kompenzáció. Hát alamizsnát osztok. 8000, 10000, legyen, mint tietek. Sok gondot okoz minden non-profit szervezet. 8000, 10000, legyen, mint tietek. Sok gondot okoz minden non-profit szervezet. Örültek a dolgozók, hogy ne örültek volna, hiszen ekkora jó indulatra már nem is számítottak. És halljatok csodát, mire a helyettes visszaérkezett a kapaszkodásból, már a pénz is megérkezett. 10000-nek 5 lett a fele, mire 10-hez kaptuk, nem volt annyi sem, lesz 4450, néha azért csurran csökken. Hát, ez volt a mi 96-os mesék. De a helyettesünk csak kapaszkodott. Mert hát 1997 kezdődik, és ahogy elnézem ezt a mai gazdasági helyzetet, nem lesz jó. Újra leülünk egymás mellé, aztán halkudozunk. Itt egy vonatban utaztunk induláskor, téged a legyen múló idő majd kiszámol. Sokszor egymás mellé kerültünk a tárgyaláskor, adnám magad mellett helyet majd, hogy más beszálljon. Az idő nem vár, rohamba száll, és a kampány, hogyha beindul, nincs megállás. A csoda csak vár, ugyanhol jár, hát a szerencse vonatba nincs beszállás. Amerre jár, lyukat csinál, ha néha beleesve ne sírjál, van itt már gáz, telefonálsz, oly sok idős bödrös utat látsz, jó helyen jársz. Hát eleget. Most kérem a polgármester urat is, hogy kapaszkodjon veled, szemetem, hogy egy elérendő cél találod. Ott a létrán. Az a költi, az a te babod. Önálló pénzbűtestvérvárosa? Nem réten sej a fehérvári réten. Nyugati cégek sorjáznak régen. Filip Stolberg, Ford és a Nokia gondolkod, hogy palotán telepedje le a fia. Filip Stolberg, Ford és a nyár. Az idő, hogy gyorsan száll, amikor nem vagy itt velem. Elfog a rettegés, mindenki zajra felé vedek, mert azt hiszem megjöttél, de nem érzed azt a kín, amikor éjjel itt maradsz. Magányról álmodik a remény, ahogy megjöttél, rögtön összlett, majd hirtelen tél. Más lesz a föld és más a világ, ha vad volt a szél. Azok a boldog szép napok még veled, te nem tudod, milyen jó nélküled. Azok a boldog szép napok még veled, te nem
nyár, az idő, hogy gyorsan szár. A legszebb pillanat, amikor búcsúzunk, és a vonatra felszállsz, könnyes szemmel arra gondolunk, nehogy lemaradjál. Jönnek a boldog szép napok, én veled, de nem tudom, Józsika, maradjál minden! Jönnek a boldog szép napok, én veled, de nem tudom, milyen jó nélkülem. Jönnek a boldog szép napok, Good night.